Nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenkit, önöket, titeket. Engem Hörnyéki Szabinnak hívnak, az Advanta Seeds Hungary Kft. Regionális értékesítési menedzsere vagyok. Az előadásomat 3 témára építettem föl. Egyrésztről, hogy a klímaváltozásnak milyen magyarországi vonatkozásai vannak, másrésztről, hogy ezek a változások, amiket mi megtapasztalunk, azok milyen hatással vannak a legnagyobb területen termesztett szántóföldi kultúráinkra. És utolsó, mint feltörekvő sikernövény, tehát lehet-e a cirokra alapozni a jövőben. Nem ez az előadásom célja, de egy pár gondolatot azért hadd ejtsek arról, hogy kit is képviselek, kik is vagyunk mi. Tehát az Advanta, az a UPL cégcsoportnak a része. Több mint 900 hibriddel rendelkezünk, több mint 40 növénykultúrában, és a világ 5. legjelentősebb vetőmagos cégének számítunk. Viszont be kell vallani, ez az első szezonunk értékesítés tekintetében a magyar piacon. Viszont, hogyha ezt lefordítjuk egy térképre, hogy mit is jelent ez valójában, akkor 84 országban végzünk kereskedelmi tevékenységet, mellette ugye nagyon sok helyszínen van kutatási fejlesztési projektünk, és 3 nemesítőháznak a genetikájával tudunk gazdálkodni. És hogy rátérjek akkor az előadásnak a témájára, igyekeztem tényleg rövid lenni ez az első része. Mit látunk a térképen? Az elmúlt 3 hónapnak a csapadék összegét. Látható, hogy a déli rész ebből a szempontból egy kicsit szerencsésebb volt. Tehát november 8-ától február 8-áig az ország nagy részén ilyen 70 mm sem haladta meg a csapadék összeg. Mit szoktunk mondani? Téli feltöltő csapadék. Erre alapozzuk a nyarunkat. Sajnos ez tendencia, hogy az elmúlt években egyre inkább a téli csapadék az elmaradni látszik, és hogyha ezt átfordítjuk anomáliára, tehát hogy mekkora hiányról beszélünk, akkor az ország nagy részén szintén ez az 50-60-70 mm sok éves átlaghoz képest hiányzik. És ez a felső 100 cm-es talajszelvényben kapásból okoz egy ilyen 50-60 mm-es csapadékhiányt. Látszik, hogy vannak az országnak olyan területei, ahol 100 mm-ek hiányoznak. És ugye itt nem beszélünk a mélyebb rétegekről, tehát hogy az előző években is ugye mindig csapadékhiánnyal kellett ugye szembesülnünk termelés során. Ez csak egy fontos aspektusa, talán ez a közvetett, hogy milyen hatásokat okoz a klímaváltozás, tehát hogy egyrésztről nem is esik annyi mennyiségű csapadék éves szinten, másrésztről pedig az eloszlása is teljesen hektikus. Télen, nyáron, mellette a hőségstresszek, viszont van egy másik, és szerintem nagyon-nagyon fontos szempont még, amit a klímaváltozás okoz. Tehát a megváltozott klimatikus körülmények miatt új problémákkal tudunk szembesülni. Mi látható a képen? Ez egy szemes cirok állomány, amiben egy makrofomina, azaz a hamuszürke szárkorhadásnak a kártételét láthatjuk. Tehát a megváltozott körülmények azok olyan kártevőknek, kórokozóknak, ez most csak egy példa, amit itt kiemeltem, de olyan más kórokozóknak, kártevőknek nyújthat igazán jó körülményt, ahol ezek felszaporodni és nagymértékű károkozásra is képesek. Tehát vegyük itt a makrofominát, ismerjük a makrofominát, neki magas a hőigénye, emiatt ugye az asszályos körülményekben nagyon könnyen tud növényeket betegíteni. És hogyha visszatekintünk az elmúlt évekre, akkor ugye a tavalyi évet leszámítva, de itt is azért nagy eltérések voltak az országban, bocsánat, a tavaly előtti, tehát a 2023-ast, akkor azért el lehet mondani, hogy egy jó 5 éve most már minden egyes évben asszállyal kell sajnos szembesülnünk. Tehát mit csinál a makrofomina? Látszik, tracheomikózist okoz, azaz a szállító szöveteket a mikroszkleróciumok teljes mértékben roncsolják, megáll a növényben ugye a tápanyag, illetve a vízáramlás, és attól függően, hogy a fertőzés idején már a bugaképzés elindult-e vagy sem, akár szemkitelítődési problémákat, vagy akár teljes terméskiesést is okozhat, tehát hogy használhatatlan lesz a betakarított termésünk. Tehát ez csak egy volt, de ismerünk sokkal több ilyen példát, vegyük például az aspergillust, ugye az aflatoxinnak a kérdéskörét, a helicobacter-pályét, tehát nagyon-nagyon sok ilyen kérdéskör, ami a megváltozott körülmények kedveznek ezeknek a kórokozóknak, kártevőknek és az új problémáknak, amikkel nekünk sajnos szembe kell nézni. Ezek a problémák miatt a vetésterületünk folyamatosan változik, nem csak
klimatikus viszonyok miatt, tehát ugye itt volt, az előző eladásban hallhattuk, hogy akár csak a Covid miatti áremelkedések, akár csak ugye a keleti terménynek a magyar piacra ömlése miatt megváltozott piaci körülményekkel kellett szembesülnünk. Tehát ugye a függőleges oszlopokban az egyes évek látszódnak, a vízszintes sorokban pedig a növénykultúrák. Viszonylag jól látszódik, legalábbis az előlülőknek. Tehát az őszi búza tekintetében minden egyes évben ilyen 800.000-900.000 hektár környékével kellett számolnunk. Egy kiugrás látszik benne itt 2023-ban, nyilván ugye az áremelkedésekre, illetve a 2022-es aszályra egy reakcióként ugye a termőterület növekedett. Viszont azt lehet mondani, hogy hosszú távot figyelembe véve ugye egy stabilabb termőterülettel kell számolnunk. Kukorica volt, hogy 1 millió hektár feletti területen termeltük. Sajnos az utóbbi éveknek a kukorica vetés terület csökkenése az, ami látszódik. Van benne 2 év, tehát itt van a 2022-es nagyaszály, még majdnem 1 millió hektáron termeltünk kukoricát abban az évben, látszik a következő évben visszaesett nem egészen 800.000 hektárra. És ugye az előző évben ismét elkezdett emelkedni a vetésterülete, egy ilyen 900.000 hektárra, viszont itt van mellett az idei évre egy kérdőjel, hogy vajon akkor mi is lesz a kukoricának a vetésterülete. A szakma legtöbb szereplője azt becsli, hogy akár 7-essel is tud kezdeni, tehát ilyen 700.000 hektár környéki vetésterületre tud beállni. És hogyha ez megvalósul, akkor egy eddig elképzelhetetlen dologgal találkozhatunk, tehát hogy a napraforgó és a kukorica a legnagyobb területen termesztett növénykultúrák között vetésterület szempontjából helyet cserélhet. Mert napraforgóban látjuk, hogy ebből a 4,5 millió hektáron, amit szántóföldi termelésre tudunk használni, abból vetésforgót figyelembe véve, napraforgóra el lehet mondani, hogy azért egy elég feszített a vetésterületünk, illetve a vetésforgónk. Tehát divatos szóval élve, akár mondhatjuk azt, hogy ki van maxolva a vetésterülete, viszont további bővülés vár a szakmának minden egyes szereplője. Ez abban keresendő, hogy még mindig az egyik legrentábilisabban termelhető kultúrának számít. Árpát látjuk őszi-tavaszi verzióban. Volt ugye itt szintén a 2022-es aszályra, áremelkedésekre egy reakció, ahol ugye megnövekedett a vetésterület, viszont ez a 300 hektár környéké kell valahol belőni az árpánkat. Másik vesztes sajnos az őszi káposztarepce, tehát itt nem csak klimatikus változások, hanem egyrésztről a költséges termelése, illetve a szerkivonások miatt, az inszekticideknek a hatása miatt változik ugye, és csökken a vetésterülete minden egyes évben folyamatosan. Következő növény, itt látszik, nem látszik a kurzorom, se baj. Tehát egy alatt a szója látszik. Az előző eladásban már hallhattuk, hogy ugye egy nagy vetésterület volt az elmúlt évekhez képest a tavalyi, és az idejéhez viszont egy kérdőjel, ez sok szempontból érdekes, akár vetőmag, vagy akár, tehát az is tendencia volt, hogy nagyon sok olyan területre vetettek szóját a termelők, ahova valójában a szója klimatikus viszonyok miatt nem volt alkalmas, tehát ennek azért vannak korlátai, én úgy gondolom. Divatos kultúra most az ugar, sajnos, egyre növekvő van az évek között, és szintén a lucerna és a szemeszcirok. A szemeszcirok minden egyes évben kis léptékben, de növekszik. Az idei évre akár egy ilyen 50.000 hektár környéki vetésterülettel is lehet számolni, legalábbis a szakmának a szereplői ezt becslik. Miért érdemes szemeszcirkot termelni? Az első és legfontosabb szempont a jövedelmezősége, tehát alacsonyabb termelési költséggel rendelkezik, és mellette magas termőképességgel. És az aszályos körülmények között egy jó választás lehet, 50%-kal kevesebb vizet használ fel egységnyi szárazanyagnak a képzésére, mint mondjuk a kukorica. És kevésbé meríti ki a talajnak a tápanyagkészletét is. A második az, hogy kiváló minőségű takarmányról beszélünk, és ha haladunk tovább, ezeket fogom majd bővebben boncolgatni már, mint az első és a második pontot. A harmadik az, hogy humán élelmiszer felhasználásra is alkalmas a szemeszcirok. A negyedik az, hogy jövő ipari nyersanyagának is számít, tehát sok oldalon felhasználható ipari oldalról is, és
környezetbarát módon termelhető. És a gyakorlatra, hogyha ezt leforgatjuk, akkor kinek és hova is érdemes szemeszcirkot vetnie. Tehát az első és legfontosabb szempont, hogy a szemeszciroknak piacot kell találni. Ebben azért voltak az elmúlt években kisebb bizonytalanságok, ezt be kell vallani. Tehát, hogyha commerce áruról beszélünk, akkor vörös-szemű cirkot kell termelni. Madárség típusnak, akár hogyha van egy célpiacunk, akkor a fehér-szemű cirok is alkalmas lehet. A második az az, hogy első fecskeként azért elég nagy bátorság kell hozzá, hogy valaki belevágjon. Tehát mindenféleképpen kell egy olyan szállítóüzem, ahol be tudom tárolni az árut és raktározni. A harmadik pedig az, hogy, és akkor ezzel ki is veséztük a piaci viszonyait a szemeszciroknak, tehát mindig van egy olyan árkülönbség a kukoricához képest, ami legalább egy ilyen 10-15%-kal olcsóbb az ára a szemeszciroknak, mármint terményfelvásárlásról beszélek most. Tehát jelen piaci körülmények között egy tonna kukoricára ilyen 90 000 forint környékét fizetnek, a szemeszcirokért pedig ilyen 80 000 forint környékét. És hogyha ezt az egészet egybegyúrjuk, itt van egy nagyon fontos dolog, ami miatt sokan a korábbi években kissé bizonytalanul álltak a szemeszcirokhoz. Mire gondolok? Elkezdődött az országban a terményének a felhasználása, takarmányreceptúrákba való szerepeltetése, és később nyilván ugye egy olcsóbb terményről beszélünk, tehát a kukoricát nem csak a minőségi beltartalma miatt tudja helyettesíteni, hanem az ára miatt is kedvező, és a receptúrákban ezért lehet érdemes szerepeltetni. Viszont közben történt egy piaci változás, ahogy ezt beszéltük, a keleti áru a magyar piacon jelentkezett, volt olcsó kukorica, és ez kiszorította a receptúrákból a szemeszcirkot. Mi az, ami változás, amit most megélünk? Egyrészt a keleti áruval egyelőre úgy látszik, hogy a magyar piacon nem kell számolni. Másrésztről tudjuk, hogy a magyar kukoricának is vannak minőségi problémái az elmúlt évből. Tehát itt egyrésztről a termés mennyisége, másrésztről pedig a minősége, tehát hogy az aflatoxin fertőzöttsége az, amiről most éppen beszélek. Tehát ezért nem nagyon tudok olyan szemeszcirok készletről, ami az országban a raktárokba pihenne. Tehát, és egy olyan piacon, ahol a kukoricának a termésterülete sajnos csökkenni fog, nyílnak a kapuk a szemeszciroknak a felhasználása előtt, tehát én egy olyan piacot látok ebbre az évre a szemeszcirok tekintetében, ahol értékesíteni könnyen lehet majd a terményt, jó kondíciókkal. Negyedik ugye a szemeszciroknak a talajigénye, tehát a szélsőséges talajok kivételével gyakorlatilag mindenhol termeszthető, akár 1% humusztartalom környéki homoktalajokon is rentábilisan. A termés potenciáljára az jellemző, hogy a legkiválóbb körülmények között, ahol a talaj is, az időjárás is, és maga a technológia is a helyén van, ott akár 10 tonna fölötti termés mozamokat tudunk realizálni. Viszont, hogyha ezt átforgatjuk, akkor a kukorica esetében ugyanilyen körülmények között akár realizálhatunk 14 tonna környéki termést is. Tehát azt lehet mondani, hogy ha igazak akarunk lenni, hogy mindig van egy kis terméskülönbség a két kultúra között, a legkiválóbb termőhelyek tekintetében, illetve körülmények tekintetében. Hogyha ezt megpróbáljuk a gyakorlatban alkalmazni, akkor mégis hol lehet egy nagyon jó alternatívája mondjuk a kukoricának, ahol ki tudja váltani. Tehát egyrésztről a gabona sortávon való termeszthetősége miatt a 14%-os lejtőkön lehet alkalmazni. Másrésztről azon a vadkáros területeken, ahol a kukoricával egész egyszerűen elég nehéz bánni, próbálkozni. Van vadkár a szemeszcirokban is, viszont a kukoricát egyértelműen jobban kedvelik a vadak. Aztán, hogyha megyünk tovább, és itt van egy nagyon nagy változás, és a termésterületek is ezeneken a területeken bővülnek legdinamikusabban, tehát azok a gyenge, homokos, aszályra érzékeny termőterületek, amelyek egész egyszerűen a kukoricát nagyon kockázatos termelni, tehát hogyha nekem van 5 évem, amiben termelem a kukoricát, és abból 3-ban sajnos a kukorica betlizik, akkor ezeken a helyeken tudja az alacsonyabb vízigénye miatt és jobb asszálytűrő képességé miatt a szemeszcirok kiváltani a kukoricát. És plusz egy toxin probléma kérdésköre. Láttuk ugye a toxin kérdéskörét, szemeszcirokban ilyen problémával nem kell szembesülni. Van itt egy táblázatom, bal oldalon a kukoricának a termelési költségei és ugye gazdasági körülményei láthatók, jobb oldalon a szemeszcirok. Tehát itt az összes sorban fel vannak sorolva ugye az egyes munkaműveletek, inputanyagok költsége és hasonlók.
A táblázatnak a felső részének az alján látszik, hogy költségek összesen. Tehát a kukoricán egy 420 000 forintot szerepeltettem, amivel szerintem még finom voltam, tehát ettől azért el lehet jobban rúgni a technológiának a költségét. Szemeszciroknál viszont sokkal bátrabban szerepeltettem, tehát ugye a szemeszcirkot sokkal könnyebb 355 000 forint hektár költség alatt megtermelni. Vegyük azt az esetet, hogy a hozama 6 tonna mind a két kultúrának, és szárítási költség nem zavar be. Még egy dolog, amit elfelejtettem, tehát ugye természetesen a termelési költségek nagyban függenek attól, hogy milyen termőhelyen, milyen kultúrával, milyen körülmények között termelünk, tehát ez csak egy számadat, amit itt szerepeltettem. Viszont, hogyha 6 tonna, 90 000 forinttal számolva a kukorica 540 000 forintos árbevételt tud produkálni, és a költségekből kivonjuk, akkor jövedelmezősége, nyeresége 120 000 forint lehet a termelési év végén, ha nem kell szárítani. Szemeszciroknál hasonló a helyzet, kicsit olcsóbb a termelési költsége, és az árbevétele kicsit alacsonyabb, nyilván a 10 000 forint alacsonyabb terményértékesítés során. Tehát jövedelem, nyereség az év végén 125 000 forint. A következő táblázatban szintén a felső része nem változik, az alsóban viszont szerepeltettem egy 8 tonnás hozamot a kukoricánál. Ez egy olyan dolog, akivel mindenki kiegyezne, hogyha erre nem jönne rá szárítási költség. Az árbevétel 720 000, tehát a nyereség az év végén 300 000 forint a kukoricával. Szemeszciroknál 7,5 tonna, tehát az ilyen körülmények között a szemeszcirok is tudja hozni ezt a termést. Az árbevétel 600 000 forint, és a jövedelmezősége látszik egy picivel kevesebb, tehát nyílik az olló a két kultúra között jövedelmezőség tekintetében a kukorica oldalára billenve. Viszont mi van akkor, hogyha ugyanezek a termések alakulnak, és itt jobb oldalon az alsó sorokban szerepeltettem, hogy a kukoricát szárítani szükséges. Tehát van nekem egy 8 tonnás termésem, amit 19-es vízről le kell szárítani, tehát egy 5%-ot el kell vonnom nekem a 8 tonnás esetén. Ez olyan 70 000 forintot tesz ki hektárköltségben, még pluszban. Tehát rögtön a kukorica jövedelmezősége 230 000 forintra csökken. És mi van akkor, hogyha nekem aszályos körülményeim vannak, és a kukoricában a hozamon mondjuk 4 tonna, szemeszcirokban ilyenkor szokott megfordulni, tehát többet terem ilyen körülmények között, mint a kukoricát, tehát legyen 5 tonna. Az árbevételem látszik, és a jövedelmezőség kukoricánál, mert rögtön, mivel 0 pont alatt vagyunk, mínusz 60 000 forint az, ami veszteségként nekünk el kell könyvelnünk. Szemeszciroknál még mindig pozitív marad a mérleg, tehát 45 000 forintot tudunk realizálni hektáronként. És megint csak feltüntettem a jobb alsó sarokban ugye egy számadatot. Mi van akkor, hogyha ez a termésem, ez a 4 tonna kukoricába, ez toxinfertőzött? Kapásból nem 360 000 forint az árbevételem, tehát az a mínusz 60 000 forint, akár mínusz 200 000 forint is lehet. És ebben még nem szerepelt az, hogy vannak olyan termőhelyek, ahol a kukoricán még cső sem volt, tehát a hozam is 1 tonna, 2 tonna környékén alakult, ami sokkal nagyobb mínusz hektáronként. Tehát mi látszik összefoglalva, azokon a termőhelyeken tud tényleg a szemeszcirok jó alternatíva lenni, ahol az aszályérzékenység miatt a kukoricánk a termelhetősége csökken. Ez csak röviden, mert szorít minket az idő. A szemeszciroknak felhasználása takarmányként. Az első, a felső táblázatban egy romániai kísérlet látszódik a 2021-es normál körülmények közötti évből, ahol a szemeszcirkoknak a nyersfehérje tartalma ilyen 13% körül alakult, keményítő tartalma pedig 70% körül. Ez a 2024-es aszályos évben nem sokkal változott, egy picivel csökkent, tehát a nyersfehérje az 11% környékére csökkent le, a keményítő tartalom pedig 60-65 környékére, tehát picit. Tehát, hogyha normál évet nézünk, ez a 13% környéke a szemeszcirokban, az majdhogy nem kétszerese a kukoricával elérhető fehérje tartalomnak, nyersfehérje tartalomnak. A keményítő tartalom tekintetében a kukorica egy kicsit többet tud produkálni normál évben, az ilyen 75%-ot is akár elérheti. Viszont az aszályos körülmények között a kukorica sokkal jobban beesik keményítő tartalom tekintetében, fehérje tartalom is egy picit csökken csak nála, viszont akár 30-40%-ra is beeshet a kukoricának a keményítő tartalma. Tehát
nyersfehérje tartalom tekintetében és emészthető fehérje tartalom tekintetében egyrésztről egy biztosabb, másrésztről pedig egy magasabb értékkel kell számolnunk, ami a szemeszirok felé billenti a mérlegnek a nyelvét. Hogyha nézzük az aminósav tartalmakat, nagy általánosságban azt lehet mondani, hogy hasonló a kettő egymással. Mind a kettőnek van egy limitáló tényezője, ezek pedig ugye a lizin és a triptofán. Tehát mind a kettő kultúra kiegészítésre szorul, olyan magas fehérje tartalmú takarmányokkal, mint mondjuk akár a pillangósok, vagy akár egy napraforgó. Tehát ha a kukoricát egy olyan baromfik esetében egy olyan 30-50%-ban helyettesítjük, sertéseknél pedig egy ilyen 20-30%-ban, akkor a magasabb nyersfehérje és emészthető fehérje tartalom miatt egy értékesebb takarmányt tudunk kapni, amit szintén ki kell egészíteni majd más fehérje forrásokkal, ahogy azt az előbb említettem. Viszont nagyon fontos dolog, hogy megfelelő emészthetőséget is biztosítani kell a szemeszirok feldolgozása során, ez legyen darálás, őrlés, vagy akár szarvasmarhák esetén ugye a tartósítás. 3 kérdéskört említettünk, az egyik ugye az volt, hogy miért érdemes szemeszirkot termelni, a második oldalról, hogy milyen költségek és bevételek tartoznak hozzá, a harmadik pedig, hogy takarmányként való felhasználása és miért indokolt. Én nagyon szépen köszönöm a figyelmet, remélem érdekes tudtam lenni, és hogyha esetleg kérdésük van, azzal bátran keressenek meg a továbbiakban. Köszönöm.